Sziasztok Star Wars rajongók, üdvözlök mindenkit az Akadémián. Elég régen volt már, hogy a klónokról beszéltünk. Még december elején volt szó TT-7567-ről, vagyis Rex századosról. Abban a videóban pedig lehetőségetek volt szavazni. Összesen 4087 szavazat érkezett, melynek a 66%-át Hardcase kapta, ami egy igen szép kétharmados többséget jelent. Tehát legyen akkor ő a mai témánk. Hardcase egy rendkívüli klónkatona volt, aki az 501-eseknél szolgált a klónok háborújának az idején. Kigépzése alatt a Kaminón, az otthonukban ugye, a parancsnoka elmondta neki, hogy amikor a klónozó tartályában növekedett, volt egy apró hiba. A tartálya szivárgott, és ennek okán lett Hardcase-nek amolyan hiperaktív személyisége. Yavin előtt 21-re már Kenobi tábornok alatt szolgált, és a Saleukami felett történt űrcsata után Grievous tábornok nyomába eredtek, aki egy mentőkapszulában hagyta el a csatát. A feladathoz Obi-Wan mester egy klóncsapatot állított össze. Ennek a csapatnak a részeként szállt le végül aztán Hardcase is a Saleukami felszínére. Itt Kenobi és csapata rajta ütött Grievous lezuhant a szállítóján. Ezután a tábornok parancsára a csapat ketté oszlott. CT-7567 feladata volt megtalálni a többi mentőkabint, és irányítása alá kapta Hardcase-t, Jessit és Kixet. Bark siklóikra ülve indultak a Saleukami mocsarak átvizsgálására. Ekkor két lesben álló droid, amiből az egyik mesterlövész volt, lelőtte Rex századost. Jesse parancsára Hardcase megfordult és felügyelte a százados állapotát. Ez alatt pedig a másik két klón tovább ment és elintézte a két darab droidot. Rex súlyosan sérült, így Kix és Hardcase feleltek az állapotáért. Találtak egy istálófélét nem sokkal később, de amikor megérkeztek, a gazda, egy tvileknő, Sue, fegyvert fogott rájuk. Végül, miután informálták a helyzetről, engedélyt kaptak az istáló használatára, és megkezdhették Rex százados ápolását. Ha csak 5 centivel félrement volna a lövés, akkor pont a szívét ütötte volna át, és Rex százados meghalt volna. Viszont a küldetést folytatniuk kellett, amint stabilizálták a százados állapotát, így Rex számára otthagyták az egyik sugárvetőjét, ő pedig Jesse-re bízta a feladat és csapat irányítását. Rex nélkül, de Hardcase és a többi klón folytatta a keresést, majd miután Kenobi tábornokkal kapcsolatba léptek, meg is kapták a következő parancsot. Nyugatra a pozíciójuktól egy mentőkabin volt, mely irányába Grievous is éppen tartott. Mire megérkeztek, a kiborg tábornok már odaért, ám eközben már Kenobi csapata is harcba szállt a droidokkal. Ugyan a katonák kiválóan teljesítettek, és végül Rex százados is felépült, de Grievous tábornoknak sikerült most is megszöknie. Viszont ez az eset is kiválóan mutatta a katonák, azaz a klónok összetartozó testvéries viselkedését. Valamivel később a háborúban Hardcase az 501-esekkel vonult harcba a szeparatista barát Umbara világába. Itt eleinte Skywalker tábornok irányítása alatt, majd később egy másik Jedi tábornok, Pong Krell vezetésével vették fel a harcot az umbarai milícia erőivel. A harcok folyamán egy légibázist is sikerült elfoglalniuk, és innentől jöttek a bonyodalmak. Pong Krell nem kímélte a klónokat, és nem érdekelte őt az áldozatok száma. Gondolkodás nélkül a halálba küldte a saját csapatait, és az engedetleneket pedig megbüntette. Erre pedig nem is kellett várnunk sokat. Miután Kenobi tábornok kapcsolatba lépett Krell tábornokkal, és informálta őt arról, hogy egy szeparatista támogató hajó a blokkád részeként nehezíti a város elfoglalását, Krell nem habozott, és a várost kívánta megtámadni a támogató hajó helyett. Amikor a terv részletei a klónokhoz értek, azok nem voltak elragadtatva az újabb, öngyilkos küldetés gondolatától. Kisebb konfrontációk és nehézségek után Hardcase, Csupa Ötös és Jesse végül megszegték a Jedi tábornok parancsát, és elkötöttek 3 umbarai vadászgépet. Olyan parancsot szegtek meg testvéreik védelme és az értelmetlen vérontás megakadályozása érdekében, amire felesküdtek. Megtagadták a felettesük parancsát, de ez nem számított. Hajóikkal elvegyültek az umbarai vadászok közt, így pedig viszonylag gond nélkül sikerült eljutniuk a szeparatista irányító hajóhoz. Amikor pedig végre beértek a hangárokba, megkezdődhetett a küldetésük. A droidok észlelték, hogy klónok vannak az umbarai vadászgépeken, és ezért egy szakaszoló ajtóval próbálták útjukat állni. Ekkor a klónok tüzet nyitottak. Ugyan az ajtón sikerült áttörniük, de Hardcase vadászának a jobb szárnya megsérült. Ahogy a reaktorokhoz értek, tüzet nyitottak, azonban a droidok aktiválták az aszvédő sugárpajzsot, így nem sikerült felrobbantani a reaktort. Ráadásul tűz alá is vették őket, így pedig mondhatni, hogy csapdába estek. Sőt, még a hajóikat védő pajzsok is elkezdtek túlmelegedni. Ekkor Hardcase elhagyta a pilótafülkét. Csupa Ötös ellenkezésével nem foglalkozva megparancsolta a társainak, hogy hagyják el az irányítóhajót.
ő pedig majd gondoskodik a reaktor megsemmisítéséről. A lekapcsolt impulzus rakétakilövő egységet a hajójáról a sugárpajzs melletti ajtó felé vitte, és megindult a reaktorok felé. Ahogy Hardcase önfeláldozóan belökte a rakétakilövő platformot a reaktorba, Jesse és Fives is elindultak, elfogadva a testvérük döntését. Hála Hardcase önfeláldozásának végül sikerült áttörni a szeparatista blokkádot és elfoglalni a fővárost. Azonban még ezelőtt kimutatta Krell is a fogafehérjét. A két visszatérő klónt ki akarta végezni parancsmegszegés miatt. Végül aztán az is kiderült, hogy Krell már a köztársaság ellen harcol. Az 501-esek jelenlévő tagjai nagy küzdelem árán aztán, de végül elbántak Krell tábornokkal. Csupa Ötöst és Jesse-t felmentették a bűneik alól, és végül az umbarai csata, hála Hardcase önfeláldozásának sikerrel zárult. Sőt, neki köszönhetően kiderült Krell árulása is. Mit nem mondjak, ez a történet sok szempontból egy érdekes koncepció. A klónok itt megtagadták azokat a parancsokat, amire felesküdtek. Elsőnek láthattuk, hogy igen, egy jól koordinált klónosztag képes végezni egy Jedi mesterrel. És igen, itt láthattuk azt is, hogy milyen nemes és önfeláldozó személy is volt Hardcase. Mint minden egészséges klón, ő is 183 cm magas volt, fejét borotválta és arcát egy a jobb szem alatt kezdődő és a fején végighúzódó tetoválás díszítette. Harcok közben eleinte egy Phase 1-es, azaz első szériás klónpáncélban láthattuk harcolni, melyen kék szimbólumok voltak. Valamivel később a háború alatt, mire az umbarai csatához ért a történet, már ő is Phase 2-es páncélra váltott. Ám, mint a korábbi felszerelését, ezt is kék motívumok díszítették. A harcok alatt megmutatkozott sok kiváló képessége, járműveket vezetett és egy Z6-os forgócsöves sugárvetőt is használt. Hardcase egy olyan klón volt, aki nem követte a parancsokat olyan elvakultan, mint például Dogma. Sokkal inkább észszerűen látta a helyzetet, társai szavát pedig sok esetben többre becsülte, mint egy-egy Jedi tábornok parancsát. Hardcase egy hős volt, és önfeláldozása sok-sok testvére életét mentette meg, valamint nagyban hozzájárult az umbarai sikerekhez. Minden, amit tudni lehet Hardcase-ről, az kánon. A történetek pedig sokatok számára ismerősek lehettek, ugyanis egyedül a Klónok háborúja című animációs sorozatban jelent meg ez a karakter. Akiket érdekelnek azok a részek, amiben Hardcase szerepel, azok a második évad 10. részében a Salaukami ütközetben, valamint a 4. évad 7., 8., 9. és 10. részeiben pedig az umbarai csatában találkozhatnak vele. Természetesen tisztában vagyok vele, hogy sok részletet kihagytam a csatákból és az eseményekből, de ennek a karakternek a szereplése nyomon követhető teljesen a sorozatban. Így pedig már nincs is más hátra, mint hogy szavazzunk. Melyik klónkatonáról szeretnétek hasonló videót a jövőben? Esetleg az előző szavazás ezüstérmese ARC 77-es, vagyis fordó százados legyen? Talán inkább CC 8826, vagyis Neo parancsnok? Vagy legyen a következő klón videó tartalma egy ARF klón CT 6910, vagyis Penge? Szavazni a jobb felső sarokba kattintva tudtok, valamint kérlek, írjátok le a kommentek közé, hogy melyik klónra adnátok szívesen a voksorokat a következő szavazásban. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok. Köszönöm, hogy megtekintetted a videót. Amennyiben elnyert a tetszésed, akkor kérlek, nyomj egy lájkot. Ha már fel vagy iratkozva, akkor köszönöm szépen, hogy csatlakoztál az akadémiához. Ha pedig még nem lennél tag esetleg, akkor iratkozz fel a naponta érkező Star Wars témájú tartalmakért. Ha pedig támogatnád a csatorna működését, akkor erre is van lehetőséged egy hozzászólással vagy egy megosztással. Valamint, akinek van kedve és lehetősége, az a Patreon rendszerén keresztül is segítheti a csatorna fejlődését. Nos, köszönöm szépen a figyelmeteket, ne feledjétek, hogy holnap ismét találkozunk. Addig is, mint mindig, az erő legyen veletek!